A magyar emberek nem akarnak rovarokat enni. Pedig igen kövér szöcskék, vagy hát, vagy mi a... Meg ilyen jópofa kis hernyók, vagy mik, ilyen sejem hernyó gubók bebábozódva, úgy tűnik nekem. Ez most, amit mutatni fogok, ez sertéshús vörös hangyával. Ezek itt mi? A magyar emberek nem akarnak rovarokat enni. A vörös hangyák királynője az szép zöld. Savanyú. Igen, Azt mondták, savanyúnak kell lennie. Na hát most megpróbálom ezt a skorpiót itt vanni. Ezek még reggel éltek, azt mondja az ember, hogy ez még reggel élt. Hát én nem tudom, itt vanni. A magyar emberek nem akarnak rovarokat enni. Van, hát akkor szasztok. Jé, sós egy kicsit. Egy sós vízbe főzték. Nekem van íze, van, mint valamilyen magyarót, vagy mi a szart tenni az ember. Akkor látjátok ezt a videót föltöltve, azt jelenti, hogy túléltem. Mindent a nézőkért. Hát ha valaki ezek után azt gondolja, hogy rovarevő lettem, az nagyon téved. Világéletemben a rovarok voltak azok, amelyektől elfogott az iszonyat, főleg az ilyen 3D-be szaladgáló csótányok, nagyméretű, berregő, repülő bogarak, meg az a száraz zsizsgés, amit produkálni tudnak. Gyerekkoromban hemzsegtek a cserebogarak, aztán egyszer csak eltűntek, nem tudom, hogy miért, de annak idején, ha a földet túrtuk gyerekként, előbb-utóbb előbújt egy nagy, kövér pajor. Ez annyira gyakori dolog lehetett egykor Magyarországon, hogy külön neve is volt, pajor. Ezt máshol nem hallottam mondani. De most ez még nem volt akkora baj, de emlékszem, amikor annak idején május lett, és a cserebogarak százai keringtek az utcai lámpák körül, néha elszédülve, nagyot koppanva estek le. Hát ilyenkor nem szerettem kimenni a szabadba, iszonyodtam tőlük. Ha meg néha bejöttek a nyitott ablakon, akkor hajtóvadászat indult, mert amíg meg nem fogta apám, addig nem voltam hajlandó elaludni az ágyban. Tehát az, hogy megettem egy kanállal az ételből a kambodzsai kollégám szüleinél, vagy hogy egy darab szárított skorpiót megettem, ahhoz nagyon nagy lélek jelenlét kellett, higgyétek el. Egyfajta kihívás volt ez, és hogyha nem videóról lett volna szó, nem eszem meg egyiket se. Tájföldön és más helyeken piacon kapható, kövére hízott tücsköt, bogarat pedig semmiképp nem tudnám megenni. Na most ebben a videóban arról lesz szó, hogy mi van valójában ezzel a rovar és emberi étkezés témával, amelyik pár hete ugye témává vált az agrárminiszter riogatása után. Orvosi szempontból is megnézzük a dolgot, mert már itt a kommentek között is felfedeztem a mérgező kitinnel kapcsolatos írásokat. Tehát szükség van az emberek megnyugtatására, mert úgy érzem, hogy van egy kis riadalom ez ügyben. Na, mielőtt belevágunk ebbe az egészbe, megköszönöm a támogatást a mai videó szponzorának, az Ormos Intézetnek. Az Ormos Intézet egy magánklinika, ahol számos korszerű diagnosztikai és terápiás megoldás áll a betegek rendelkezésére. Az Ormos Intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható. Na, térjünk vissza erre kis felfordulásra, amelynek az adott okot, hogy az EU engedélyezte valami rovar eredetű fehérjék használatát élelmiszerekben a tagállamaiban. Természetesen nem tette kötelezővé a rovarevést. Arról szó sincs, hogy ezentúl meg kellene enned a legyet, hogyha beesett a levesbe, vagy ha megjelennek a csótányok, azokat roston sütve kellene eltávolítani a házból. Na de mit is mondott az agrárminiszter?
Brüsszel egyre több rovarfaj esetében ad engedélyt az étkezési célú forgalmazásra, ami azt jelenti, hogy veszélybe kerülhetnek a hagyományos táplálkozási szokásaink. Nem azt jelenti. Akkor jelenteni azt, ha például visszaakasztja a polgár a szögre a füstölt kolbászt, mert sáskacombot akar helyette. Ugyanis amit mond, az pont ennyit jelent. Bajszika ennyire nem bízik a magyarokban. A rostokban dús táplálkozásra alig lehet rádomálni az embereket, nemhogy sáskára. Ez sem ment ki az utcára, vagy 3 éve szerintem. Tehát nyugi, nem lett és nem lesz betiltva a hurka. Nem fognak senkit az asztal körül kergetni EU-s ellenőrök, ha továbbra is diót tesz a darás fészekbe és nem darazsat. Ráadásul a rovarfehérjékkel kapcsolatos intézkedések ellehetetlenítik a termelést is. Ezt a mondatot én nem értem. Ellehetetleníti a termelést. Attól darázik ez a bajszos Matyi, hogy az emberek ezentúl csirkecomb helyett majd szöcskecombére állnak sorba Bosnyákon. Aztán emiatt veszélybe kerülnek a csirkés termelők, mert nem lesz, aki megvegye a csirkét. Ugye már Főleg azt próbálja elmagyarázni, hogy ez az agromókus itt, hogy ezen túl nem lehet mondjuk disznót tartani, hogyha nem tartasz elég legyet is mellé az óban. Szerintem azzal pedig nem lenne gond. Semmilyen összefüggés nincs a rovarfehérje engedélyezés és a hagyományos mezőgazdaság között. Ez egy otromba riogatás, egy veszélyérzet keltés, amire a következő lépésben nyilván odaáll a pasi, és majd ő megvéd minket a veszélytől. Mert sok embernek ez a feeling kell, hogy megvédjenek az ellenségtől. Csak általában nincs ellenség. Inkább azt tűnik fel, hogy ez a muki, ez teljesen hülyének nézi a hallgatóit. Na, menjünk tovább. Nem szorulunk rá a kukacevésre. Fontos, hogy gasztronómiai hagyományainkat megőrizzük, és ne hagyjuk, hogy megváltoztassák étkezési szokásainkat. A videóimban bemutatott helyeken senki se szorult rá a kukacevésre, sőt, leginkább speciális vásárok alkalmával állnak ki az ilyen árusok, és aki az ilyesmit szereti, az ott megveszi, aztán megeszi, kész, nem kell mindenkinek venni belőle nyilvánvaló. Magyarországon sincs kürtős kalács minden piacon, minden áldott nap. Azt nem értem, ha egyébként ennyire gondnak érzi a miniszter ezt a témát. Miért nem tiltja be egy tolvonással? Megtehetné. Ahogy a GMO-t is. Az se jöhet az országba. Nem fognak a rovarevők emiatt kimenni tüntikézni az utcára és üvöltözni, hogy rovart akarunk. Mert nincsenek Magyarországon rovarevők. Miért jó azzal riogatni, hogy meg akarják változtatni a gasztronómiai hagyományainkat és az étkezési szokásainkat? Kik akarják? Kik? Ja, Brüsszel. A hústücskök majd gyomron át támadnak, nem? De persze volna miért megváltoztatni a gasztronómiai hagyományainkat, azért azt meg kell hagyni. Volna miért megváltoztatni az étkezési szokásainkat. Aki nézett már pár videót itt a csatornán, az tudhatja, hogy a krónikus betegségek jó része abból fakad, amit és ahogyan eszünk. És én meg pont azért küzdködök itt, hogy változzon ez, mert tudom, hogy a legjobb módszer a krónikus betegségek megelőzésében az életmódváltás, amelynek a legnagyobb része a táplálkozás. Ez az ember meg azt mondja, hogy a magyar étkezési szokások és gasztronómiai hagyományok azok úgy jók, ahogy vannak, mert ennek ez az értelme. Nehogy már meg kell változtatni őket, pedig meg kell, csak nem rovarokkal, és ezt senki a világon nem is akarja. Magyarország nemzeti hatáskörben lép, és megvédi kultúráját, gasztronómiáját, a magyar családokat és a magyar gazdákat. Ne itt vanni, mondtam előre. Megkavarja a műbalhét, utána megvéd. Kérek, írjátok már meg kommentbe, hogy tényleg szükségetek van a védelmére? Nem vagytok elég felnőttek hozzá, hogy ne egyetek rovart, ha nem szeretitek? Mit gondoltok arról, hogy miért nem egyszerűen betiltotta a miniszter az ilyen holmi behozatalát? Miért jobb neki egy EU-s rovarpolc minden ABC-ben? Bemegy gyanútlan vevő, és mit lát? Fúj, ott van a ronda EU-s, gusztustalan, csótányos polc. Undorodjan a nép minden nap, nem? Az EU-tól. Érdekes trükk. Ez a muki ráadásul ezzel a fentről lefelé megmondással, atyai megmondással valójában a saját táborát nézi ostobának. Nem, kedves miniszter úr, a szavazói se hülyék. Tudják maguktól, hogy ne egyenek rovart. Ráadásul elfeledkezett valamiről. Dugig vagyunk már most rovarokból származó anyagokkal. Nem is tudod, és megeszed.
Ott van például a méz. A méz az úgy lesz, hogy a méhecske benyeli a nektárt a gyomrába, egy kicsit emészt, kavarodik, sűrűsödik, aztán visszaköpi bele a kaptárba. A jó méhész meg kiszedi onnan, belerakja üvegbe, és aztán el lehet adni. Ráadásul dugig van fruktózzal, ami az egyik leginkább kártékony cukorfajta. Akkor most a mézet is a külön rovaros polcra fogják rakni. De aztán van itt más is. A kármin vagy kárminsav E120 kód alatt található meg a csomagolásokon, és ez egy vörös színű festékanyag. Megtalálható cukorkákban, desszertekben, gyümölcskocsonyákban, húskészítményekben, szörpökbe, italokba, lekvárba, rózsaszín gyümölcsjoghurtok is mindezzel vannak festve. A kármin adja a bevonatos cukorkák drazsék közül a pirosaknak a színét, megtalálható többek között az M&M drazsékban, a francia drazsékban, Dunakavicsban, mindenféle édességekben ott van az E120 adalék színezőanyagként. Rózsaszín bevonatos fánk, minyonok, marcipántortadíszek, gyümölcsös töltött csokik, mit tudom én. Ugye a lekvár talán mondtam, az összes piros lekvárra benne van, nem csak a Hitler szalonnában. És jaj, ott van a kolbászokban is a Tudatos Vásárló nevű weboldal szerint. Gyümölcsborban is, égetett szeszben úgy szintén. Most akkor ez mind megy majd a szégyenpolcra, ha már egyszer ez a regula? A kármin előállítása egyébként igen érdekes, mert a növényi tetűt, amely a vörös festéket produkálja, kaktuszlevélen kell tenyészteni. És ez elég macerás. Ezt Mexikóban csinálják, és rengeteg kézi munkával jár ennek az előállítása. Na, egyből lett persze további riogatás is, egyfajta alámondás a rovarhiszti alá, hogy a kitin az méreg toxikus. De mi is az a kitin? Hát általában tudják az emberek, hogy a rovarok külső kemény váza kitinből van. A kitin nem mérgező, nem károsítja az embereket, háziállatokat, a vadon élő állatokat se, vagy a környezetet. A kitin a növényi cellulózhoz hasonló egy komplex cukor, úgy hívják, hogy poliennacetil glukózamin, és a természetben előfordul egyik leggyakoribb polimer. A legtöbb állathoz hasonló az ember se tudja megemészteni, se a cellulózt, se a kitint, ugye? És a cellulóz alkotja az emberi étrendben a legfontosabb élelmi rostok nagy részét. Ahogy említettem, a kitin a cellulózhoz igen hasonló összetett szénhidrát, amely szerves struktúrákat, például rovarok, más ízeltlábak külső vázát alkotja, rákok, tengeri herkentyűk, és a gombák sejtfalát is. Hoppá! Tehát állandóan eszünk kitint, ha gombát fogyasztunk, hiszen a gombák váza is abból van, de aki tengeri herkentyűket eszik, az is eszik belőle, még akkor is, ha kerüli a rákok héjának szándékos megevését. A kitin egyébként kiváló prebiotikum is, hasonlóan a növényi cellulózokhoz, magyarul élelmirostokhoz. Tehát a gomba kifejezetten hasznos ilyen célra, és akkor még mindig nem kellett rovart enni. Persze vannak kutatások, melyek a kitin esetleges veszélyeire figyelmeztetnek. Az egyik például azt mondja, hogy a kitin vagy kitinszerű struktúrákat tartalmazó antigénekkel való érintkezés időnként erős, egyes típusú T-helper válaszokat indukál az emlősökben, ami összefüggésbe hozható az emlős kitinázok indukciójával. Tehát a T-sejt aktiválás aktiválja az úgynevezett kitinázokat, ami enzim, ami a kitint bont le valahogy. Ezek az aktiválódott kitinázok pedig sejtes immunválaszhoz vezethetnek, ami aztán gyulladásos folyamatokat gerjeszt, ami hogyha tartósan fennáll, akkor rákképződés is létrejöhet. Na most mivel kitint jóval kevesebbet teszünk, mint például füstölt szalonnát vagy kolbászt, ugye, és a füst és a konzerváló szerek által kiváltott azonos folyamattól jobban kellene tartani. De hát ugye most a kitinre megy a játék, úgyhogy most mindenki kitin parás. No, kíváncsi voltam ezekre a rovarproteines kajákra, hogy mik ezek egyáltalán. A kereső egyből kiadott helyben forgalmazott terméket is, ezen teljesen meglepődtem. Alapvetően kétféle kukac és rovar termék van itt, errefelé, online lehet rendelni. Az olcsóbbak kifejezetten házi állatkák, madarak és kisállatok etetésére valók a csomagolás szerint.
Itt van például egy szárított lisztkukac termék, magas fehérje tartalommal, és egyből ott van rajta az is, hogy süniknek, hörcsögöknek, halaknak való csemege. Ez 30 000 rupia, azaz $2 és 30 g kukac van az acsiba. De találtam valamilyen sült kabóca terméket, és ennek már magasabb az ára, 100 g 156 000, az már ugye $10 körül van, és a ták alapján emberi fogyasztásra való. Nem muszáj megrendelni. Aztán itt van ez az ausztrál cég, ez pedig kevert bogár csomagot árul, most kedvezménnyel, átváltva $57 az ára, és mindössze 15 g. Ugyanez a cég árul bogár kebabot is, picit olcsóbb áron. Hát egye, akinek 6 lába van ennyiért. De azt gondolom, hogy Európában se olcsóbbak ezek az embernek szánt bogárételek, tehát nem kell a miniszternek attól rettegnie, hogy a gyanútlan nyugdíjas rovar teszik véletlenül vacsorára, mert azt hiszi, hogy pattogatott kukoricát vett. Legkésőbb a pénztárnál rájön, hogy nem pont erre gondolt. Ha valakinek félnie kell, az az a réteg, aki 15 g fehérjéért képes 20-30 000 forintot kiadni. De azokat meg inkább szerintem a kaviár körül lehet megtalálni. Na, szóval kell félni a bogaraktól? Nem kell. Nem kell megenni. Nem fogják sutyiba beletenni a kajádba. Ha ezentúl bogarat találsz a vendéglőbe a kajádba, azt nem azért rakták bele, mert az EU engedte, hanem azért, mert hitvány a konyha. Ahogy eddig. Nem olcsók ezek, nem fogják kiszorítani a csirkét és a disznót, a lekvárban és a kolbászban már most is rovarváladék van, és a mézet meg a méhek hányják ki a gyomrukból. Nincs baj, nem kell újakat kreálni, nem? Jó éjszakát!